Sziasztok! A karácsonyi rendkívüli mit érez a szeretett személy után most megnézzük. A szilveszteri szeretett személy mit érez, mit gondol, hogy van most, mit lehet róla tudni. Ez a személy lehet bárki, lehet ex, tehát mindegy, hogy lelkitársnak vagy bárminek akarod te minősíteni. A lényeg az, hogy rá gondolsz, akire kedves érzésekkel gondolsz. Őróla van szó, és megnézzük, hogy jelenleg ő milyen helyzetben van, mi az ő jelenlegi élethelyzete, mi az, amivel ő küzd. Kezdjünk is hozzá. Lássuk, hogy mi az ő jelenlegi helyzete. Lássuk, mit tudhatunk meg róla. Egyes esetekben ő jelenleg egy kapcsolatban van, egy olyan kapcsolatban, amiből neki tanulnia kellene, nem is keveset. Ez az egyik feladata ebben az életben, hogy abban a kapcsolatban, amiből jelenleg ő van, ő tanuljon. És itt most a házasságlapja jelenthet valóban házasságot, jelenthet akár élettársi kapcsolatot, vagy egy meglévő bármilyen más kapcsolatot. A lényeg az, hogy ez ő neki egy életlecke, és úgy látom, hogy ebben az életleckében ő neki nagyon sok problémája van, mert nem meri megélni azokat a feladatokat, amit neki ez a helyzet tartogat. De azt hiszem a váratlan öröm és a szerencse lapjával, hogy fog neki érkezni olyan támogató energia, ami ezt a félelmét benne csökkenti, vagy akár le is tudja általa győzni. Úgyhogy ez most nagyon széles körű, tehát nem tudom leszűkíteni a kört, hogy ez most ennek vagy annak a körnek szól, mert ez bárki lehet, hiszen bárkinél lehet olyan szituáció, hogy ő neki abból most egy nagyon jelentős dolgot kell tanulni. Az állandóság lapja ugyanis itt jelentheti a sorsfeladatot, mint magát, mint ilyen dolgot, úgyhogy, és a házasság az pedig akár munkát is jelenthet, tehát, hogy ebből még semmi konkrétat nem tudtunk meg, de akkor megkérdezzük, hogy mit tudhatunk meg itt a házassággal kapcsolatosan, vagy milyen, esetleg tudjuk ezt szűkíteni, hogy milyen kapcsolatról van itt szó. Lássuk azt, hogy mit tudhatunk meg erről. Erről a kapcsolatról mi ez? Hogyan van? Úgy tűnik, hogy ez a kapcsolat lehetséges, hogy ez egy szerződésen alapuló, és akkor ez egy hivatalos házasság. Ha munka, akkor ugye munkaszerződés, viszont egy olyan dolog, vagy olyan kapcsolat, ami annak ellenére, hogy valamikor úgy tűnt, hogy nagyon nagy értékkel bír, most egészen másképp látszik. Tehát egy kapcsolat, akkor az a kapcsolat lehet a kezdetén úgy volt, hogy egy nagyon értékes kapcsolat, és most kiderült róla, hogy egyáltalán nem. Ha munka, akkor egy jónak ígérkező munka volt, de egyáltalán nem.
és akkor megkérdezzük azt, hogy mit tudhatunk meg itt a féltékenységről, mik ezek a félelmek, kitől, mitől fél. Hát itt már eléggé utalás van arra, hogy ez kapcsolat, tehát a párkapcsolati jellegű dolog lehet, ahol ti most nem vagytok úgy együtt, legalábbis vagy fizikai, vagy érzelmi, vagy mindkét távolságban köztetek, és emiatt ő félelmeket is él meg, tehát akkor ez egy olyan kapcsolat lehet, amiben talán ez az érzelmi viszonyulás, amit itt mutatnak a lapok, az fontos szerepet játszik. És akkor megkérdezem azt, hogy mi lesz ez a váratlan öröm, milyen lesz ez a beavatkozás, hogy esetleg megtudhatjuk. Valami nagy dolog történik, méghozzá olyan dolog történik, ami alapvetően más irányba viszi annak a szeretett személynek a vágyait, vagy más szemszögből tud ránézni a vágyaira. Vagy mire gondolok itt például? Az, hogy lehetséges, hogy eddig azt gondolja, vagy azt gondolta, hogy a pénz az ő vágya. És aztán, mivel mondjuk ebben a kapcsolatban már nagyon sok mindent megélt, és ennek következtében rájön, hogy hogy pénze nem tudta megvenni például azt a kedvességet, amire ő vágyott, vagy azt a figyelmet. És akkor így lehet értelmezni azt, hogy a vágyai megváltoznak, hogy rádöbben, hogy nem a pénz az elsődleges vágya, hanem mondjuk az, hogy ő rá jobban figyeljenek. Itt említeném meg azt, hogy vannak a szeretett nyelvek, ezt nem nagyon vagyunk tisztában vele, de ha ez érdekel, akkor nyugodtan kereshetsz, mert ez nagyon fontos például, hogy a saját szeretett nyelvünkkel sem vagyunk tisztában, és itt most például lehetséges az is, hogy azért változik meg az ő vágyainak az iránya, vagy az ő vágyai, mert rádöbben arra, hogy mi az ő valódi szeretett nyelve, és arra is rádöbben, hogy a másik személynek, vagy a kapcsolatban lévő másik dolognak nem ugyanaz a szeretett nyelve is, ha ez nem egyforma, és nem is törekednek arra, hogy ezt a másik felé azt adják, ami az ő szeretett nyelve, akkor abból sosem lesz jó dolog. És itt például lehetséges, hogy ezt okozza itt a vágyak ilyen mértékű megváltozását. Jó. Tehát akkor megnézzük azt, hogy valamiért a szerelmes nő itten fordítva volt a lap, vagy a kártya alján. Megnézzük azt, hogy mire gondol ez a szeretett személy, milyen gondolatok járnak a fejében. Lássuk, hogy milyen gondolatok járnak az ő fejében mostanában. Milyen gondolatai vannak ennek a szeretett személynek? Milyen gondolatai vannak? És még egyet. Rengeteget, igen, tehát ez most megint azt támasztja alá, amit az előbb mondtam, hogy rengeteget gondolkodik az ő reményein, hogy ő miben reménykedik. Ami, hogy az előbb ott kijött, hogy a vágyai megváltoznak, és talán pontosan ezek a dolgok azok, amelyik a gondolataiban is lefoglalja,
az, hogy meglát olyan dolgokat a környezetében, olyan cselekvéseket, olyan embereket, vagy az embereknek a tetteit más szemszögből, amire korábban nem figyelt fel, és ez elgondolkodtatja őt, hogy valakinek ki is kommunikálja, az is lehetséges, de majd mindjárt rákérdezünk. Viszont lehetséges az is, hogy ez a gondolkodás a reményein összefüggésben van azzal, hogy ő mennyire kitartó amellett a kapcsolat mellett, amiben jelenleg van. És megkérdezzük akkor, hogy mi ez az üzenet, hogy ki kommunikálja-e valakinek valahogyan, vagy mit jelent itt az üzenet ezekkel a Én most ebből azt látom, hogy tulajdonképpen ezt a gondolatmenetet, ezt a vágyainak a megváltozását elképzelhető, hogy olyan viták, összetűzések, konfrontálódások váltották ki, amelyeket eddig mondjuk legyintett rá, vagy nem vette őket komolyan, és most elképzelhető, hogy sokat szóra fordul elő, és egyszer csak meglátja benne azt, vagy meglátta benne azt, hogy ezek miért történnek, vagy hogy ugyanaz ismétlődik, és hogy miért ismétlődik ugyanaz. Ahhoz, hogy mondjuk egy ilyen dolog elinduljon a fejünkben, ahhoz az kell, hogy erre rájöjjünk, hogy ismétlődnek bizonyos események az életünkben, akkor rákérdezzük, hogy de vajon miért ismétlődnek? Mit kell ebből megtanulni? És én most ebből határozottan azt érzem, hogy lehetett az ő életében egy ilyen esemény, ami már sokatszor volt veszekedés, vita, szóbeli vita, azokkal a dolgokkal kapcsolatosan, amire ő korábban vágyott, vagy úgy vélte, hogy vágyik, és ráébredt arra, hogy ugyanaz az üres járat, vagy ugyanaz az úton pörögnek a dolgok újra és újra, és talán föltette ezt a kérdést, és ha föltesszük ezt a kérdést, akkor utána az elménk elkezd segíteni, és adja a válaszokat arra, hogy miért történnek velünk ezek a dolgok. Amíg nem tesszük fel, addig nem történik. És önálló szerintem ez történt, legalábbis a lapok nagyon erre mutatnak, és megkérdezzük, hogy a remény mit jelent, mire jutott ő vajon, vagy miben reménykedik, így gondolatait tekintve. Mi az, amiben ő reménykedik? Ó, olyan ez, mintha a múltját akarná ő, bizonytalan a múltjában szeretne megváltoztatni, lezárni benne dolgokat. Mi az, amit le szeretne zárni? Azt szeretné lezárni, hogy ő egy kapcsolatnak ez ilyen dupla tagadás, a magyar nyelvnek a sajátossága, dupla tagadás jelenik meg, tehát a múltjával kapcsolatosan, hogy ő úgy bizonytalan volt abban, hogy lezárja azt a kapcsolatot, ami lezárult. Tehát, hogy egy félbe maradt vagy befejeződött kapcsolatnak a végleges lezárásával voltak neki kétségei, és ezen a téren történt valami változás az ő gondolatvilágában, illetve lettek reményei. Na és akkor megkérdezzük, hogy itt ez a házasság lapja, ez mit mutat? Mire vonatkozik itt az ő gondolataiban ez a házasság lapja?
hát, hogy ez a kapcsolat azért mégiscsak kellemes, meg jó, meg egyebek. Minden kapcsolatnak van olyan dinamikája, hogy amikor az embernek valahogy úgy jobban összejönnek a dolgok, és akkor örül annak, hogy az a kapcsolat milyen jó, meg szép, és vannak olyan periódusai minden kapcsolódásnak, amikor mélypontra jut. Nekem most úgy tűnik, hogy itt talán így az ünnepek kapcsán az örömteliség tölti előtt, hogy ez a kapcsolat mégiscsak jó, és jól érezte magát, mondjuk, tehát úgy alakultak az ünnepek dolgai, hogy így a magasságokba repítette őt, és ennek következtet ez így összefüggnek, tehát hogy itt jól érezte magát, voltak vágyaival kapcsolatosan belső vagy külső vitái, amelyek hát tulajdonképpen azt is jelenthetik, hogy ezt a lezáródott találkozást, vagy ezt a lezáródott kapcsolatot most már véglegesen lezárja, bár megvan benne a bizonytalanság. Tehát, hogy ebből indul ki ezek a mindenféle gondolatai, de hát úgy látom, hogy ezek ő benne is még ilyen nagyon vegyesek és nagyon kavargóak, és nagyon összevisszák is időnként, mert azt gondolom, hogy hol ezt gondolja, hol azt. De mit érez, milyen érzések vannak benne, úgy alapvetően milyen érzésekkel van most, bár most úgy tűnt eddig, hogy az ünnepek nagy hatással voltak, megnézzük az érzéseire, milyen hatással voltak az ünnepek. Lássuk, milyen érzései vannak ennek a szeretett személynek, jelenleg milyen érzései vannak, milyen érzései. Amikor raktam ki, az jött, hogy ugye a gondolatai nagyon jelentősen megváltoztak, és amikor kiraktam az özvegy férfit, akkor jött az, hogy ő el akar bújni. És ez az álca. Ez a befelé fordulok, el akarok bújni magam elől konkrétan, tehát ő saját maga elől akar elbújni, a saját gondolatait nem bírja elviselni, mert változnak, és ezek mélyen belőle olyan érzéseket generálnak, hogy ő dönteni akar emellett, vagy ez ellen a kapcsolat ellen, amit ő már úgymond lezárt, tehát láttuk az előbb, és ezért befelé fordul. Nagyon ellentmondásos ez az ember, de megkérdezzük, hogy mit jelent itt a halál, mit akar ő megváltoztatni, teljesen lezárni, mi az, amit ő most éppen érez. Érdekes. Az előbb a gondolatainál is szinte hasonló módon jöttek ki, csak akkor fölülről lefelé. Tehát fölül akarja bírálni magában emellett a kapcsolat mellett, vagy a kapcsolatnak a dolgait. Elképzelhető, hogy volt neki már korábban egy olyan gondolata, hogy lezárja azt a kapcsolatot, és most ezzel, mint ahogy mondtam, az, hogy van egy ilyen hullámhegy és hullámvölgyes időszaka, és most annyira jól érzi magát, hogy felül akarja bírálni, hogy jó, hát mégsem zárjuk le azt a kapcsolatot, mert hát ez nagyon értékes, mert mégis milyen jól el voltunk, és egyebek.
De ez nem a munkás hétköznapokra érzem én, hanem amikor mutatjuk a szépet és a jót a világnak, és akkor megkérdezem, hogy mit jelent itt a bíró. A bíró hát igen. Szóval, na itt megint kijött ez a kettősség. Tehát el akarok menekülni magam elől, mert most nagyon jól alakultak a dolgok, és akkor már nem is akarom én azt befejezni, meg lezárni, meg egyebek. Viszont ezért befelé fordulok, viszont mégiscsak bizonytalan vagyok, mit csináljak én ezzel a kapcsolattal, ezzel a másikkal mondjuk, amit ő már elvileg lezárt, vagy gyakorlatilag lezárt, elvileg meg még igazából nem, mert itt van benne, hogy rengeteg belső feszültséget él meg vele kapcsolatban, hiszen ott vannak az érzések, amiről nem akar tudomást venni. Nem akarok, és amit az elején mondtam, tehát ő nem akar ezzel szembenézni, nem akar érezni, őt hagyják békén. Tehát én most itt ezt érzem, az ő jelenlegi, ez a komfortzóna. Tehát ez a sor, ez ezt mutatja, hogy a komfortzónája az most jól működik, nincsen benne semmi probléma, és gyorsan oda-vissza megyünk, mert hogy jól el vagyok. Itt meg tele vannak a kérdések, a problémák, a döntéshelyzetek, magamba kellene nézni, meg kellene látnom, hogy mit csinálok, miért csinálom, miért úgy működik az életem, vagy miért sem, és ezt nem akarja. És én ezt látom benne, ezt a kettősséget, tehát itt ez a minden jó, itt meg nem akarom, ezért befordulok. Hát ezért van az, hogy így ünnepek tájékán nagyon sok embernek lesznek lelki problémái, mert pontosan ezek éleződnek ki, ezek a érzések és gondolatoknak a ütközéseiből, mert ilyenkor mindenki megpróbálja a szebbik oldalát mutatni, ezért jól érezzük magunkat, és akkor hajlamosak vagyunk arra, hogy ezt így működtessük, mint ahogy ő mutatta. Ugyanakkor meg ott van bennünk a mélységes mélyben, hogy valami itt nem működik jól, csak szeretnénk ezt így elfedni. Ebből vannak a lelki problémák így ilyen tájékon, de megnézzük, mert ez most az ő problémája volt. Hogy ez hozzád kapcsolódik-e, vagy valaki máshoz, vagy valami máshoz, azt nem tudjuk. De megnézzük, hogy hozzád milyen módon kapcsolódnak a gondolatai. Lássuk azt, hogy ő veled kapcsolatosan milyen gondolatai vannak. Ennek a szeretett személynek milyen gondolatai vannak veled kapcsolatosan. Milyen gondolatai vannak veled kapcsolatosan? Milyen gondolatai vannak veled kapcsolatosan? Hát vannak veled kapcsolatosan. Azt, hogy például, hogy ti együtt megéljétek a kellemes pillanatokat, vagy órákat, időszakokat, annak elég sok akadálya van. Lehetséges egyes esetekben, hogy azt gondolja, hogy be kellene fejezni ezeket a dolgokat veled, ha mennyiben van köztetek valami. Ugyanakkor meg mégis valahogy úgy érzi, vagy úgy gondolja, hogy itt ő neki mégiscsak valahogy hozzád hűségesnek, kitartónak kellene lennie. De megkérdezzük, hogy mit jelent itt a halál? Az ő veled kapcsolatos gondolataiban mit jelent a halál?
Mit jelent a halál? Hát igen. Tehát ahol azt gondolja, hogy le kellene zárni, azt is tudja, hogy azért nem tudja lezárni, mert ez nagyon nagy veszteséget jelentene neki. Tehát ezt ő még egyelőre nem képes elfogadni azt a veszteséget, amit a végleges lezárás a köztetek vagy veled való kapcsolata az véglegesen lezáródna, az olyan veszteség lenne, amit ő egyelőre nem tud elfogadni. És mit jelent az ellenség? Arra kérnék szépen. Úgy érzi, hogy olyan, mintha a sors állítana akadályokat közétek, és akkor itt a legelején, ami kijött, arra utalnék én ebből, vagy arra érzek utalást ebből, hogy ő valahogy itt veled kapcsolatosan érzi azt, hogy nektek valami dolgotok van, mert méghozzá valamilyen ilyen éteri kapcsolat, amit nem lehet csak úgy lezárni, amit nem lehet csak úgy megszüntetni. És akkor megkérdezem azt, hogy mi ez a hűség, miért gondolja ő azt, hogy ő neki, és nagyon erősen gondolja, hiszen ott van előtte a gondolat, tehát ennek a kitartásnak nagyon erős, hát azért gondolja, hogy ki kell tartani, mert fontos lenne az, hogy ti beszéljetek, vagy újrainduljon köztetek a kommunikációval, eddig nem volt. Az őszinte kommunikáció, ami nyílt kommunikáció, ami mentes a hazugságoktól, a becsapásoktól. De egyes esetekben lehetséges az is, hogy lehet, hogy az ő függőségeiről is szeretne veled beszélni, és ezen belül szeretné újraindítani ezt a kommunikációt köztetek, és ezért gondolja azt, hogy ő neki ki kell mellette tartani, mert lehetséges, hogy mondjuk ilyen dolgokról veled tud beszélni, mással meg nem nagyon, vagy ha eddig nem tudott, akkor lehet, hogy úgy gondolja, hogy talán te megértenéd őt valami miatt. Jó, hát akkor meglátjuk, hogy mit érez irántad. Ez a szeretett személy, mi az, amit ő érez irántad? Mit érez irántad ez a szeretett személy? Mi az, amit ez a szeretett személy a néző iránt érez? Azt kérdezzük meg. Vagy mit érez a néző iránt ez a szeretett személy? Hát ő nagyon magába zárta az irántad meglévő érzéseit, amelyek olyan mélyek, hogy beteggé teszi őt. Viszont valamiben nagyon reménykedik, mindjárt rá is kérdezünk, hogy mi az, amiben ő reménykedik. A reményre kérnek szépen, hogy miben reménykedik veled kapcsolatban. Miben reménykedik veled kapcsolatban? Hát az, hogy a jelenlegi távolság az ellenére újra kapcsolódás, új lelki kapcsolódás indulhat köztetek. És akkor itt a betegségre is kérnék szépen, hogy miért van itt, erről mit tudhatunk meg. Nem tudja, mit csináljon. Ezért ebbe belebetegszik, mert
és itt szinte ugyanaz a lapok jönnek ki most is, mint a legelsőnél, mert nagyon bizonytalan, nem tudja, hogy mit csináljon a vágyaival, ami benne van. Tehát amit próbált ő legyűrni magában, próbálta megszüntetni, de úgy érzi, hogy őt ezektől megfosztották, kifosztották, meglopták az, hogy most ő mondjuk nem találkozik veled, de emiatt a bizonytalanság miatt, emiatt ő nagyon is belebetegszik, és akkor az özvegy férfire kérnék szépen még, hogy miért fordul ő befelé, miért húzódik vissza tőled, miért. Hát azért, mert ami az előbbi kettősség is kint megvolt, most is itt van, tehát, hogy ő nem tudja összeegyeztetni a veled való találkozást és a múltját, az otthonát, az ő hiedelem rendszerét. Ugye ami ott az érzéseknél az előbb kijött, hogy ott itt voltak ugyanezek, tehát, hogy vannak benne még mindig vágyak, ugyanakkor megvannak azok, hogy most az ünnepek során felerősödtek benne ezek a régi hitrendszerek, hogy mégis milyen jó neki ott, ahol van, mégis milyen jó az, ami őt körülveszi, és hogy miért akar ő ezen változtatni. Ezek az ellentmondásos gondolatok késztetik arra, hogy nem akarok ezzel foglalkozni, inkább befelé fordulok, de ott vannak az érzések, amik megbetegítik, beteggé teszik, nem is kicsit, hanem nagyon, és nagyon erősek a reményei, hogy valami tud mégis újraindulni. És itt megint ez a kettősség van benne. Hát ez a tipikusan az az eset, amikor egy nagyon fontos önismereti utat kellene neki bejárni, és talán a legelsőnél jött ki, hogy ő neki valóban az életfeladata a jelenlegi helyzetének a megoldása. És lehetnek sokan még így ezzel, hogy el kell kezdeni ezzel úgy foglalkozni, hogy feltenni a megfelelő kérdéseket, ami aztán elkezdi befelé vinni. Hát ezt látszik, hogy vannak irántad érzései, nem is kicsik, de benne ezek olyan érzéseket, olyan dolgokat indítottak el, amivel nem tud mit kezdeni. És valószínűleg te vagy az, akiről ez az egész elejétől kezdve ez az egész szól, vagy legalábbis te voltál az, aki elindítottad ezt benne, és nagyon sokszor van az, hogy egy-egy kapcsolat ezért születik, vagy ezért jön létre, hogy ilyen, fájdalmas utakra vigye az embert. És titeket is, meg engem is, meg őt is, szóval mindannyiunkat. Mert hogy párkapcsolaton keresztül tanul a legjobban az ember, és ott hajlandó a fájdalmoknak az eltüntetése miatt, ott hajlandó végre magával foglalkozni. Ez általános tapasztalat, nem mindig igaz, de ezért vannak ezek a dolgok. És akkor megnézzük azt, hogy most mi várható tőle feléd a következő 1-2 hétben, várható-e? Tehát ez a szeretett személy a nézőt felé fog-e tenni bármit, vagy a nézővel kapcsolatosan mire lehet tőle számítani, igen, ez lesz a legjobb. Tehát ez a személytől a következő 1-2 hétben mire lehet számítani a nézővel kapcsolatosan, mit mutatnak a lapok, mire lehet számítani.
tőle, veled kapcsolatosan. Ez lesz az. Jó, hát azt látom, hogy lehetséges, hogy magába fordul, de minden esetre hát a sorsra bízza az életét tulajdonképpen. Arra bízza, hogy a szerencsére úgymond, hogy majd csak jól alakulnak a dolgok, és akkor ennek következtében majd az ő lelki válsága is megoldódik. Ugyanakkor pedig azt mutatják itt a hűség és a szerencsétlenség lapjával, hogy nem fog megszűnni benne az irántad való tűz, szenvedély, vágy, akár mennyire is gondolja, hogy majd jól alakulnak a dolgok, ez a része nem fog egész egyszerűen megszűnni. Na de akkor az örvendezésre kérnék szépen, hogy mit remél itt az örvendezéssel kapcsolatban? Hát, hogy hirtelen történik valami, igen, de mi? Esetleg adódik lehetőség arra, hogy beszéljetek, vagy újraindítsátok a kommunikációtokat, ha eddig nem volt. Tehát akkor ő ez, amit a szerencsére bíz, és hogy ez neki nagyon kellemes érzés lenne, hogyha adódna olyan hirtelen lehetőség, hogy beszéljetek, újraindítsátok a kommunikációt, ez már ennek ő örülne. És akkor itt kérnék szépen a hűségre még, hogy mi az, ami őt itten a kitartására vonatkozik. Hát őt nagyon-nagyon zavarja az, hogy nem találkoztok, hogy megszűnt köztetek a találkozás, vagy ritkábbá vált, kinél melyik lesz igaz. De ennek is, vagy pont ezért nagyon erős benne az utánad való vágyakozása. Nem látom azt, hogy tenne lépést, hogy találkozzatok. De azt igen, hogy ő már a teljes lényével szeretné, hogy történjen már valami jó, hogy legalább beszéljetek, vagy újrainduljon ez az egész. És őszintén szólva azt, ha ki már hallott a vonzás törvényéről, ez egy alap dolog, hogy legalább a belső érzéseinket ne a tagadásban, hogy úgysem lesz úgy, meg úgy is így történik, tehát ne a negatív és ne a tagadás felé fordítsuk, hanem arra, hogy de jó lenne, hogyha találkoznánk, de jó lenne, ha történne valami, ami segítene abban, hogy tudjunk beszélni, de jó lenne, hogyha, tehát hogy talán érzitek a különbséget, hogy ő benne ez a rész, talán úgy érzem, hogy átalakult. Tehát nem csak a kesergést, itt látszik a kesergés, de a fősorban nem a kesergés jött ki, hanem az, hogy ő benne nagyon erős a vágy, nagyon erős a sorsra bízás, és ez nagyon lényeges, hogy mi a szempont, mi a kiindulás alapja. Tehát, hogy nem a tagadás, meg hogy úgysem lesz, meg hogy miért nem találkozunk, meg miért nem így van, csak nem számít, hanem mit szeretnék, az a lényeg. És akkor ő már átváltott ide. A legelején volt az, hogy átváltozás megy végbe benne, lehetséges, hogy pont erre utaltak ott a lapok, hogy ez változott meg benne, hogy eddig ő siránkozott, eddig ő buskomorságba, bánatba merült, és most elkezdett egy másfajta szemszögből ránézni az életére, vagy a dolgaira, és elkezd vágyakozni. És ez már egy magasabb energia, magasabb tudatszint, magasabb rezgésszint, és ez jobb dolgokat fog behozni az ő és a te életedbe is, ami most így látszik. Én nagyon köszönöm, hogyha
itt voltál, és megnézted, és nagyon remélem, hogy hasznos dolgot hallottál, vagy legalábbis kaptál magyarázatot arra, hogy mi történik veletek, vagy körülöttetek. Ha kérdésetek van, vagy ha bármi, amit esetleg egyénileg tudok segíteni nektek, akkor keressetek a leírásban található elérhetőségen, vagy írjátok meg a kommentben, ha tetszett, lájkoljatok, vagy iratkozzatok fel, ha még nem vagytok feliratkozva. Mindenkinek nagyon szépen köszönöm az, hogy itt vagytok, néztek, és mindenkinek a 2025-ös évre is egy nagyon-nagyon boldog évet kívánok. Kívánom, hogy mélyen, a lelketek mélyéről tudjátok megélni azokat a dolgokat, amire vágytok, és ami el van rendelve mindenkinek a számára. Minden jót kívánok nektek, sziasztok!